Itt van velünk Bodor Richárd, aki segített nekünk egy kicsit az úszást fejleszteni. Én meg szeretnélek kérni, hogy mesélj egy kicsit magadról, ha esetleg véletlenül valaki nem ismerne, hogy hol úsztál, milyen eredményeket értél el, ki volt az edződ, tehát ilyen dolgokról szeretnék, hogyha beszélnél egy kicsit. Pécsen úsztam nagyon sokáig, több mint 20 évig voltam profi sportoló, ha lehet ilyet mondani. Sántis Béla volt a tanítványa voltam a pályafutáson végig. 2 évvel ezelőtt abba hagytam, bizonyos életkort elértem, ami után úgy láttam, hogy nem jó. 2 darab olimpiai részvétel, rengeteg bajnoki cím, amit fel tudnék sorolni, és nagyon szívesen jöttem segíteni a fiatal növendékeket. Jelenleg mivel töltöd napjaidat, mivel foglalkozol? Én maradtam az úszásnál, oktatást még egyelőre, még az úszás oktatásban tevékenykedem a nagy fővárosban, Budapesten. Ez egy lépcsőfok, remélem majd egyszer tovább lépek, és majd edző is lehetek, illetve én úgy gondolom, hogy kipróbáltam nagyon sok mindent, maradtam a medenceparton, és most egy nagyon fiatalokkal tényleg a legelejéről kezdjük a dolgot. Hogy kerültél kapcsolatba a Dombóvári Sportiskolával? Hogy jött ez a lehetőség, hogy itt gyere és segítsél a mi gyerekeinknek? Egy régi baráti kapcsolat, ugye a László Márk nevezetű régi úszóiskolai tanítvány került hozzánk Pécsre. Onnan van az ismeretség, és ő keresett meg ezzel, hogy hát ha öregbítem a Dombóvári Sportiskola hírnevét, és így miért ne? Talán tudok jót mondani, okosat mondani, és ebből majd ti is, mint gondolom a lányok, fiúk, akik itt az előbb úsztak, jobb eredményeket tudnak kihozni magukból. Mi volt az edzésnek a fő feladata, a célja esetleg? Én úgy fogalmaznék, hogy mellúszást volt a feladat, hogy egy kicsit ráérezzenek. Igazából én azt a célt tűzöm ki ilyenkor, egy picit a versenyúszást szeretném erőltetni, hogy érezzék, hogy úsznak a nagyok. És mivel jó pár évig csináltam, még egy kicsit benne is vagyok most budapesti lévén, és azt próbálom kicsibe. És próbálok segíteni abból, hogy érezzék, hogy kell profibban úszni. Nem az csak, hogy beugrunk, mellenúszunk, ahogy megtanultuk annó valamilyen iskolában, hanem ennek van egy külön szakma, és hogy tud a feje búbjától a lába ujjáig arra figyelni, hogy tud gyorsan úszni. Vannak nagyon szépen úszók, azt meg is beszéltem ugye veled, ami arról szól, hogy miben kell kicsit javulni, és akkor szépen fejlődni, de ugye Rózsa Norbert ugye olimpiai bajnok, úgyhogy addig meg még nekik hát jó pár évet le kell húzni ebbe a medencébe, és esetleg máshol.